labdázunk! Gyerünk! Nézzük meg! Itt maradsz! Üdvözöljük Ambrose-ban! Hé, Mr. Higgins! Láttátok, srácok, azt a valamit lezuhanni az égről? Igen, láttuk, az erdőben van. Elképesztő. Jöjjön, megmutatjuk. Mindjárt itt van. A parazita. Donald Sutherland, Barbinek Péter. Erik Thal, Kálid Artúr. Julie Warner, Spilák Klára. Case David, Csuja Imre. Will Patton, Anger Zsolt. Richard Baltzer, Kárpáti Tibor. Magyar szöveg Pap Emese, hangmérnök Tóth Péter Ákos, vágó Kajdácsi Brigitta, gyártásvezető Sigmond Erika, szinkronrendező Árvai Zsuzsa. A szinkront az Intercom megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette. Zenét szerezte Colin Towns. Sam! Mr. Jervis? Örülök, hogy látom, hogy van. Jól és ön? Ő Sefton doktor. Mary vagyok. Hello, Sam. Ő meg mit keres itt? Ez most fontos ügy, Sam. Bocsak kurta üzenetért. Semmi baj. Személyazonosságig? Tehát Kavanu vagyok. És turista. Az én nevem most Charles Kavanu. Sefton doktor a húgod? A húgom? Akiért tiszta, egészséges, fiféri szeretettel rajongsz, rendben? Hol volt eddig a hugicám? Sefton doktort a NASA-tól kaptuk kölcsön. Jervis, kinyitná, kérem? Mióta vesz fel a hivatal civileket? Jobb, ha tőlem tudod, hogy a hölgy sokkal értékesebb nekünk ebben az ügyben, mint te. Persze te vagy a legértékesebb. Természetesen. És ha rátok támadnak, kit mentsek meg? Mindkettőnket nyilván. Fényképezte Clive Techner. Mondd csak, Charles, mi olyan életbevágó, hogy kimozdultál az irodádból? Valami szokatlan dolog lépett a légterünkbe a múlt éjjel. Az egyik kémműholdunk észlelte. Merre keressem?
Látja balra azt az elmosódott foltot? Igen. Szakértők szerint ott ért földet az UFO. Többet nem tudunk? Azonnal kiküldtük 2 ügynökünket, Deitmant és Trullit. Azóta sem jelentkeztek, megszűnt velük minden kapcsolat. Egyéb jelentések? A szokásos beszámolók. UFO szállt a földre. A helyi tévés tábja ott járt és helyszíni riportot készített. Ők megerősítették a hírt. Az UFO leszállt. Később visszavonták ezt. Megtévesztés volt, mondták. Egy pár srác a közeli farmról építette fel az űrhajót. Eredeti. A forgatókönyvet írta Ted Elliott, Terry Rossio és David S. Goyer. Rendezte Stuart Orme. Mondja, Méri, egészen pontosan mi a munkája NASA-nál? Exobiológus vagyok. Exobiológus? A földön kívüli élőlényeket kutatom. És meg tud élni belőle? Szakterülete a találgatás. A miénk az egyetlen tudományág igazi tárgyanyag nélkül. Szóval maguk a Tudományos Hírszerző Hivataltól jöttek. Igen. 2 napja tudom, hogy van ilyen. Nem csodálom, nem vagyunk éppen közismertek. Még Eisenhower alapította 59-ben. Igazából a CIA egyik alosztálya, de az öreg itt éli ki a diktátori hajlamait. Befizetsz minket, Sam? Persze, Charles. 3 jegyet az UFO-ra. Mit hallasz, Sam? Nincsenek madarak. Igen. Nincsenek. Már elköltötted a zseppénzt. Megdolgoztam érte. Adok én még neked. Így maradjatok. Húzd ki magad. Ne görnyedj. Ez az. Na, még egyet. Úgy? Jól van, mosolyogjatok. Megnézik belülről? Csak $1. Nem is rossz üzlet. Benézünk. Persze. Hello. Tehát $3. Tessék. Mennyit kerestél eddig? 320 dolcsit. Én kezdem. Kösz. Segíteni? Köszönöm. Köszönöm. Gyorsabban, hölgyem. Feltartja a boltot. Nem menjen be, nem biztonságos. Dehogy nem, egész nap kibejárnak benne. De ő még a szellemvasúttól is fél. Gyerünk! Srácok, tartsátok meg a pénzt, késésben vagyunk. Gyerünk, Méri. Menjünk. Kösz, srácok. Nos, Charles? Várj csak egy kicsit. Mary? Nem láttam semmit len, de biztos, hogy itt valami nincs rendjén. Mi van az égési nyomokkal? Azok valódiak. Valami leszállt oda, de nem az, amit mi láttunk. Vajon miért kell álcázni? Folytassa, Mary.
Furcsán viselkedtek ezek a fiúk, csak úgy, mint az az ember a bejáratnál. Hogy érti ezt? Nézze, amit most mondok, nem éppen tudományos bizonyíték, de egy nő mindig kap egyfajta visszajelzést egy férfitól, de ezek a fiúk egyáltalán nem. Amikor bemutatott Samnek, ő így csinált. Ez nem is az. És amikor kigomboltam a blúzom, legalább oda kellett volna nézniük. Épp elég szembeötlő volt. Sam. Most elmegyünk arra a tévéállomásra, amelyik ellentmondó híreket küldött. Teszteljen ott is, és jelezze, ha nem észlel semmi reakciót. Igen. Indulás. Tényleg ilyen rossz fiú voltam? Még most is az. Jervis, maradjon itt! Rendben, ott fenn várok majd magukra. Ez remek. A Hírközlési Bizottság nem kedveli a félreértéseket, Mr. Barnes. Magyarázatot adtunk rá, Mr. Cavano. Mit akar még? Egy tréfa áldozat életünk, mindössze egy kis hiba volt. De hát emberek vagyunk. A francba. Kaphatok egy tollat? Láttam a helyszínt, és lehetetlennek tartom, hogy néhány srác egyedül felépítsen egy ilyen óriási szerkezetet. Arra akar kiukadni, hogy mi is benne voltunk? Ugye tréfál? Dobj el! Ez még mozog. Úristen! Nicsak, nicsak. Mi a fene ez? Ő a mi kis látogatónk. Vigyázz! Magunkkal visszük. Ide azt a táskát. Köszönjük az együttműködést, Mr. Barnes. Hamarosan értesítést küldünk önnek a nyomozás eredményeiről. Elindultak kifelé. Gyerünk, Sam. Hagyjon! Bocsánat. És megfelelő segítséget Erre. Hármas mehet táv. Fontos, hogy megtervezzük a Mit keresnek ezek menekülést. itt? Billy, állítsd meg Kezdve őket! azzal, hogy mit tesznek sürgős esetben. Vagy ha maradnak, a környezetük is átveszi azt. Főleg a gyermekeik. Csak nyugodt légkörben kivitelezhető. Kérem az igazolványaikat. Sam, te vezetsz. Jervis, szálljon be! Tűnés onnan biztosul. Szálljatok be! Ez nem tágít, Sam! Jó nap! Tűnés! Eresztene!
Százd már le! Megőrültek! Sam! Ez az egyik űrhajósrác! Söpörd le onnan! Jarvis, segítsen! Úristen! Sam, minden rendben? Persze, főnök. Győzd meg a hivatalt arról, hogy meg kell állítanunk ezt, mielőtt tovább terjed. Le kell zárni a várost. Teljesen. Vegyétek körül kordonokkal. Nem, a helyi rendőrséget ne, oda is beépültek már. Rendben? A kivezényelt csapatok kódolt választ kérjenek, és eresszenek golyót bárkibe, aki 500 méteren belülre lép. Holland pedig a kommandósaival menjen oda. Derítse fel a terepet. Nincs vesztegető. Tessék, Méri. Kösz. Nincs mit. Azonnal kell cselekednünk. De legyetek óvatosak. Mindent tudni akarok arról az állítóhelyről. Azt hittem másképp történik. Videófelvétel. Micsoda? Orvos szakértői A találka. Csak nem egy IT-t várt. Nem, de azért ezt sem. Én sose bírtam azt a manót. Nézze, milyen elemében van. Nem dobja fel más, csak a krízis. Igen. Élve. Kissé feszült a kapcsolatuk. Hát igen, ő az apám. Viszlát. Fú, megáll az ész. Ez elképesztő. Graves. Elég ideje lesz még az ámuldozásra, most tények kellenek. Tessék az első. Halott. Biztos? Mi? Nincs testhőmérséklet, nincsenek életfunkciók, nem mozog. Szerintem, ha kinyitnánk a kalitkát, meghalnánk a bűztől. Pedig már szép adagáramot kapott. Valószínűleg felrobbantak az érfalak, bár a legtöbb élősdi... Sefton doktor fogja vezetni a kutatást. Rendben. Mi lesz az első lépés? Meg kell tudnunk, hogyan épül be az emberi idegrendszerbe. Legjobb, ha külön-külön kis csapatokban vizsgáljuk különböző tulajdonságait, a biokémiai, fizikai funkcióit. A szaporodást. Várjon egy Tudnunk percet. Azt kell tudnunk, ki az ellenség, és hogy győzzük le. Elég világos vagyok? Most 1 óra van. 2 óra múlva összehívok egy ülést. Addigra legyenek eredmények. Fedez! Oké, Jim, filmezhetsz. És vegyél vízmintát. Pokoli hely. Megvárjalak? Nem, később összejövünk, oké? Hey! Minden oké a jóvában? Okésabb, mint nektek volt. Hallottam, hogy kinyírtatok párat.
Azok már nem emberek voltak. Lőttünk, ők meg csak nyomultak. Van hír Trulliról és Deitmanról? A feleségeik tudják már? Még nem. Tehát mit látunk itt? Olyan az egész, mintha egy élőlény beásta volna magát a talajvízszint alá. Bármi is rejtőzködött az álcában, már nincs ott. Csak egy vízzel telt üreg maradt. Mit gondol, hány ilyen lény lehetett a lyukban? Az üreg méretét tekintve több ezren lehettek. Nem tudom, hogy van-e jelentősége. De a srác 320 embert engedett már be. Ez 11 órával ezelőtt volt. Mekkora Ambrose lakossága? 10 000 fő. Tessék, Méri, kezdje. Oké. Ne feledjék, kevés volt az időnk. Ez itt a lény. Egy metszés látható a hasfalán. A legszembetűnőbb dolog a neokortex egyedülálló összetettsége. Az emberi agyszövet a testsúly 5%-át teszi ki, de ennek a lénynek az agyszövete testsúlyának 60%-a. A fekete csáp, mellyel Barnesnál közlekedett, szondát tartalmaz, melynek segítségével talál rá és tart kapcsolatot hordozójával. A szonda behatol az agyba. A nyúlványok, ezek és ezek itt, körülzárják a gerincet. Együttes erővel hatástalanítják az idegrendszert. Tehát ezek a gusztustalanságok úgy használnak minket, mint a bábukat? Pontosan. Nem említette, hogy lát-e az élőlény? Semmilyen érzékszervet nem sikerült lokalizálnunk. Még valami? Nagyon érdekes, hogy emberi DNS-t és fehérjét találtunk benne, ami azt jelenti, hogy a lények bármilyen életformához alkalmazkodnak. Oxigénnel élünk. Ők átvették ezt. 2 szervezetből egy lesz. Ez lehet a gyenge pont. Ki tudnánk használni? Ami az élősdire hat, az hat a hordozóra is. Kell valami, amivel csak őket lehet megsebezni. A hordozók szemmel láthatóan erősebbek lettek. Igen, És, szerintünk felszöktetik az áldozat adrenalin szintjét, mintha nitrót fecskendeznénk egy kocsiba, hogy gyorsabb legyen. De a motor így hamar kiég. Ez igazán egy rendkívüli élőlény. Fejlettebb bármelyik földi élőlénynél. Nézzék csak, milyen elegáns a porc felépítése. Fantasztikus. Nem használ hemoglobint oxigénszállításhoz, hanem egy klorofil származékot. Jézusom, Graves, mondja, meg is akarja dugni? Poffa be, Holland! Sefton doktor, ön szerint hogyan lépjünk tovább? Uram, ez csak előzetes boncolás volt, ennél egy sokkal... Már nem dohányzik, Jervis. Az autóban hagytam. Fogják el! Alex! Jervis! Jézus, benne is van egy! Őrség! Alex, menj fel! A kijárathoz! Bunny, zárasd le a főkaput! Gyerünk fel!
Alex! Hová tűnt? Nem tudom. Harris, hozz orvost. Oké. Sam? Elkaptuk! Ez bárkire ráugrik, aki csak az útjába akad. Sam, pisztolyt földre. Lassan. Vedd le az inged. Köszönöm. Át kell vizsgálni mindenkit. Már mindenki jelen van. Az egyik lény... Ez volt Jervisnél. Minden általunk eddig kiagyalt terv a krízis helyzetek megoldására. Az egyik lény szabadon mozog az épületben. Méghozzá valószínűleg valamelyikünk hátán. Sam, mutasd a hátad. Sam tiszta. Mary? Holland? Gorman? Miss Haynes? Mindenki. Miss Haynes? Maga is. És ön kivétel? Igaza van, vetkőz te is. Sam, állítsd meg! Csere, Paisley, gyertek! Miss Haynes! Miss Haynes! Miss Haynes! Jöjjön vissza! Elmenekült. Hiába már késő. Elhibáztam. Azon a nyíláson át menekült el. Meg kell találnunk. Ha kell, fordítsák fel az egész épületet. Miss Haynes? Sam, hozd rendbe magad. És Jervis minden lépéséről tudni akarok, hogy mit csinált, amióta elhagytuk Iowát. Hívjon mentőt, kérem. Istenem. Semmit sem javult az állapota. Úgy tűnik, hogy elvonási tünetei vannak. Pontosan olyanok, mint egy drogfüggőnek. Úgy érti, hogy a lény, amíg benne volt, a rabjává tette? Nem, a lény jelenléte kielégít egyfajta szükségletet. Közdoki. Jervis teljes roncs. Miss Haynes kómában van. Az összes áldozat így reagál? Maga hogy reagálna Holland, ha az egyik percről a másikra elvesztene egy hatalmas agyat? Sokkal könnyebb lenne, ha élő példánnyal dolgozhatnának. Mit gondol,
Mik ezek itt? Lássuk csak. Mintha antennák lennének. Na és mit fognak? Vagy inkább továbbítanak. Talán radaroznak, úgy, mint a denevérek. Gondolja, hogy a lények így képesek felismerni egymást? Igen. Maga itt a házfelügyelő? Igen. Segíthetek? Be kell jutnom Neil Jervis lakásába. Rendben. Egy pillanat. Már is jövök. Van feszítővasa? Nem kell, van kulcs. Erre megyünk. Van itt valaki? Hello? Ez ma érkezett Jervis úrnak, és én engedtem be a szállítókat. Segítene? Persze, jó. Iowa-ból jött? Vajon mi lehet benne? Mi a fenék ezek? Washingtoni híreink. Az elnök szándékát, hogy részt vesz a digitális kor konferencián, Ellen szenátor élesen bírálta, látványos színi előadásnak nevezve megjelenését. Kapcsolják be a mágneses detektort. Késlekedésnek helye nincs. Tudjuk már, ki lesz a testőre? Igen. Nagyon jó. Kérem az ügynököket vissza. Több ember kell az erkélyre. És a körfolyosóra. Meg lesz. Sam, de rég láttalak. Én is téged, Bruce. Evan Greenberg, a munkatársam. Hogy van, Evan? Hello. Mi szél hozott erre? Úgy értesültem, hogy ma délután ide látogat az elnök. Ha minden a terv szerint halad. Nos, van itt valami, amiről feltétlenül tudnod kell. Beszélhetnénk 4 szem közt? Igen. Gyertek, azt hiszem itt jó lesz. Nos tehát, Sam, miről van szó? Mi a fenét csinálsz?
Örvendek. Üdvözlöm, elnök úr. Erre tessék. Köszönöm. Kapd el! Alfa 1, felétek tart. Hé, nem lát a szemét! Bruce, elmondaná, hogy mi folyik itt? Már is. Minden rendben. Halott. Ez is. Ez is. Ennek is vége. Jól van, uram? Andrew, az ékszerelmére mi ez? Ott van! Kapjuk el! Gyerünk! Álljon meg! Állj! Sam! Hagyd neki! Még egyet! Mi történt? Nyugi! Egy hajszálon múlt. Engem is lelőtt volna? Persze. Vigyék a laborba. A monitorra mindig figyeljetek. Befogtuk az agyhullámokat. Megvannak a vérminták? 1 perc múlva meg lesz. Gyertek vissza hamar. Kell az artoszkóp. Rendben? Mit jeleznek ezek? A felső vonal szem, az alsó a lény szívműködése. Az agyhullámok is egyformák. Egyé vált az idegrendszerük. Pulzus 120, vérnyomás 140/90, testhő 40 fok. A lázat a lény okozza. Áthelyezni a fluoroszkópot a jobb oldalra, kérem? Mi ez? Valamilyen elektromágneses jel. Először azt hittük háttérzaj, de úgy tűnik, a lény bocsájtja ki. Igaza van, radar. Igen. Hadd halljam. Túl magas a frekvencia. Ébresszék fel, bemegyek. De uram, ez nem túl jó ötlet, nem biztonságos benn. Szemről van szó, Graves. Uram! Nem lesz baj. Ébressze fel! Kérek egy széket. Sam? Sam? Hallasz engem? Sam nincs már itt, Andrew. Ismer engem? A halott nejét is. És vérit. El se hiszed, miket fantáziál rólad a gazdám. Elmondjam? Ne. Kérdezni fogok. És ha nem válaszol rá,
Elektromos sokkot kap és meghal. Akkor én leállítom a szívét ennek a gazdának. Élesszék fel! Leállt a szíve! 2 köbcenti epinefrint, azonnal, intravénásan! Visszajött. Pulzus visszaállt. Stabilizálódott a szív. Rendben? Legközelebb jobban kell vigyáznunk. Azt tesz vele, amit akar. Sam, miért jöttek ide? Mit akarnak? Sam. Én szóltam. Áramot! Sam! Sam! Jézusom! Sam! Tud fájdalmat okozni, de ezzel a fia életét rövidíti meg. Értette? Természetesen értem. És most felelj. Miért vagytok itt? Az előző hordozóink nem váltak be. Maguk erősebbek, tovább élnek. Rendben. Hányan vagytok? Csak én. Lehetnek nemantikai differenciák, mást jelenthet számukra a lét. Nem. Nem. Hányan vagytok? Csak én. Sam, téged kérdezlek. Hányan lehetnek? Úgy gondolja, egyedül van és nem érti, miért faggatod? Mindig parancsolgatsz, Andrew. Irányítod az emberek életét. Talán ezért vagy magányos, nem gondolod? És talán ezért gyűlöl a fiad is. Közöttünk nem leszel magányos. Itt senki sem az. Mondd már el, mit akarsz. Békét. Búcsúzz el a fiattól. Sam. Jézusom, megöli! Vegyék le róla, gyorsan! Kapcsoljátok le! A röntgen, gyorsan! Állítsd be a próbát! Újraélesztés indul! Sam! Elment. Isten hozott. Sajnálom, hogy így történt, fiam. Amiket mondtam, apa, azt nem én mondtam. Tudom. Emlékszel, mi történt? Persze, végig éber voltam, tudatában annak, hogy mi történik velem, de mégis, mintha lebénítottak volna. Hiszen bármennyire is próbáltam,
megmozdulni nem ment. Az irányítása alatt álltam. Nyitott könyv voltam nekik. Olvashatták a gondolataimat, látták az emlékeimet, a félelmeimet. Ők gondolkodtak? Nem tudom. Emlékszem valamiféle űrhajóra, ami nem is az volt, inkább egy amolyan idegközpont, egy kaptár. Oda kell visszatérni. Továbbítani az információt. Tudod, hol van? Vagy nem? Sajnos nem tudom pontosan. Pihenj csak. Pihent ki ezt. Pihenj. Értesítsen, mikor jöhetek megint. Búcsúzz el a fiattól. Ennyi elég, kapcsolja ki. Uram, a parazita magas hőmérsékleten tartja a gazdát, ami jellegzetes hőképet eredményez. Képesek vagyunk ennek a sajátos hőképnek alapján lokalizálni őket, műholdakkal és felderítő repülésekkel. Nézzünk egy felvételt. Nos, ez itt Ambrose. Ambrose. A piros a lény által irányított terület. Maximális nagyítást kérek. Szeretnék mutatni valamit. Ezek itt emberek. Lénnyel a hátukon. Mi az a zöld pont? Egy ember, aki még nincs lény, de már körbeveszik a parazita gazdák. Most már az ő hátán is él egy parazita. Vegyék le rólam! Szabadítsanak meg tőle! Jól van, Sam. Semmi baj. Semmi baj, Sam. Hidd el. Nyugodj meg. Szedjék le! Már nincs ott, nincsen rajtad. Már nincs ott, nyugodj meg. Oké, semmi baj. Minden Még rendben. mindig érzem. Már nincs. Nincs rajtad. Jól van. Jól van. Nyugodj meg, jól van. Minden rendben.
Értesítették már a kormányzót? És az Iowai Nemzeti Gárdát? Nincs értelme, uram, oda is beépülhetnek, máshonnan kell csapatot küldeni. Legközelebb Fort Rye-ba van egy gyalogos hadosztályunk. Gyorsan mozgósíthatók? 12 órán belül ott lehet egy rohamcsapat. Éjszaka lenne a legalkalmasabb a hőérzékelés szempontjából. Gyerünk! Várj! Látok valamit. A francba! Gyerünk! Balra, balra! Mozgás, mozgás! Gyorsabban! Gyerünk, gyerünk! Mozgás, mozgás! Úristen! Tábornok, ez mi? Infravideokamera. Kapitán! Kapitán! Várjuk a parancsot! Gyerekeket használnak? Nem mind gyerekekre kell gondolni rájuk. Ők már ellenségeink. Hagyják! Elég volt, elég! Tábornok, ezek önhöz jöttek. Vigye őket az irodába. Mindjárt jövök. Erre gyertek. Nincs kapcsolat a műholddal, de Ebbi hadnagyot még hallhatjuk. Már urai vagyunk a helyzetnek. A gyerekeket védett körzetbe szállítottuk. Most a 7-esbe megyünk. Köszönöm, urai. Eddig jól megy. Mi folyik itt? Early parancsnok vagyok az Iowai Nemzeti Gárdától. Erősítést biztosítunk önöknek. Nem tudok róla, hogy ide hívták volna magukat. Kérem, kapcsolja Washingtont. Azt nem ajánlom. Ezt a bőrmintát vihetik. Mikor megy? Fél perc. Mennyi elég lesz? Még egy kép. Amíg 3-szor nem. Megvannak a vérleletek. Ellenőrizd a röntgeneseket.
Tudjátok már, hogyan öljétek meg? Nem, még nem. Mindennel próbálkoznak. Baktériummal, vírusokkal, sugárzással. De eddig még mindig meghalt a gazda is. Látja ezt itt? Az van rajta, ami magán is volt. Már órák óta ülnek így. Igen, tudom. Összefornak, így kommunikálnak egymással. Tényleg? Vegyi jelzéseket bocsátanak ki. Kész vagyunk, Graves doktor. Gondolhattuk volna. A hangyák is így kommunikálnak. Bizony, bizony. Honnan szerezték a másodikat? Nézze csak. Van rá lehetőségük, hogy üzenjenek, ha akarnak. Vargas, jegyezd az időt. Az öreg tud ezekről? Az előbb ellenőriztük. Kezdődik újra. Így szaporodnak. Percek alatt létrejön az új lény. Vargas, hívja fel az öreget. Már is. Nézzék, mit csinálnak a kicsivel. Hiányzom, Sam. Az új ismer engem. Úristen. Morgan tábornok van adásban. Itt Andrew Nivens tábornok. Hogy haladnak odalent? Egy kicsit lassan, de a nehezén már túl vagyunk. A fia, uram. Pillanat, Sam. A terület körülbelül 70%-án már átvettük az irányítást. Köszönöm. Levenni az ingét, uram, háttal a kamerának? Tréfál? Nem, tegye, amit mondtam, kérem. Ön nem parancsol nekem, uram? Utasítsák rá, kérem. Sam, itt vagy? Tábornok úr, lenne szíves levetkőzni? Jézusom. Megszűnt minden kapcsolat. Mi a fene folyik itt? Andrew! Nem a vonalban van a hiba. Az adást megszakították. Morgan tábornok és csapatai feltételezhetően ellenségünké váltak. A jelentések alapján mindenhol uraljuk a helyzetet. Nem mi uraljuk. A jelentések hamisak. Most értesültem, hogy a lények ijesztőbb mértékben szaporodnak, mint ahogy vártuk. Már övék egy város, és most egy hadsereg. Nem csak intelligenciát, hanem memóriát is képesek továbbítani pusztán egymás megérintésével. És az új lény úgy ismerte Samet, mintha ő lett volna a hátán. Igen. Mennyi idő kell, hogy felkészüljön az osztódásra? 12 óra. Tehát tegyük fel, hogy kezdetben 1000-en voltak. Szerény becsléssel egy nap plusz 4000. 2 nap 16 000. 2 hét múlva pedig már... Több mint 250 milliárd. Igen. Jó vagy? Miért engem választott az apád? Nem tudom a megoldást. Méri, várj! Tudja, mit csinál. Biztos rájössz majd. Hidd el, én tudom. Köszönöm.
Kaptunk néhány órát pihenésre. A hotelből nem érnék vissza, a laborba megyek. Tudod, én nem messze lakom innen. Rendben. Nem nagyon barátkozik. Ne vedd a szívedre, kicsi rátartja. Begyújtom a kandallót. Jó ötlet. Nem baj, hogy kiment? Ja, dehogy is. Tud magára vigyázni. Az édesanyád? Igen. Szép asszony. A kép elkészülte után 1 évvel meghalt. És milyen volt apáddal az élet? Katonás. Elhiszem. Legtöbbször otthon dolgozott és fizetett nekem csak, hogy csendben maradjak. Egy napon, emlékszem, egy szombat reggelen elhatároztam, hogy amíg ő nem szólal meg, én sem, ha kell, akár 1 hétig. Mit mondjak, néma hetünk volt. És ő még csak észre sem vette. És mennyit kerestél? Vagy 12 dolcsit. A francba. Ez az öreg lesz. Igen. Igen, itt van nálam. Rendben, oké. A fene. Sam, minden rendben? Igen, csak leesett a telefon. Úgy látszik, a szíve mégis aranyból van. Nos? Nos, vissza kell mennünk. De talán marad még 10 percünk. Ne mozdulj.
Hallottad ezt, Sam? Mi a bajod, Sam? Nem ezt akartad kezdettől fogva? Egyesülni velem? Nem tudod bántani, ugye? De én igen. A macskától kapta, úristen. Biztos, hogy a főkaptárba vitték. Akkor, ha oda vitték, már nincs mit tennünk. Utána megyek. Nem mész, ott a biztos halál vár, nem engedem. Apa, te nem ismered Nem az akarlak az ellenséget. áldozatok listáján látni. Be kell jutnom abba a kaptárba. Sam! Ha sikerül, szerzek információt. 12 órán belül ez háborús övezet lesz. Gondolkodj, fiam! Nem gondolkodok, utána megyek és kész! Ne tedd ezt, fiam! Segítesz, vagy cserbe hagysz? A vétel jó. Pánikba esett tömeg lepte el az utcákat. A hatóságok minden tőlük telhetőt megtesznek, de sajnos nem sok sikerrel. A fosztogatókon kívül a rendőrségnek még a rengeteg közlekedés... Alakul, de még nincs azonos frekvencián. A következő biztonsági intézkedéseket mindenkinek ajánljuk. Az ajtót, ablakot tartsák zárva. Ne engedjenek be senkit, még ismerőseiket sem. És ha mindenképp ki kell menniük, Oké, kezdhetjük. kerüljék a tömeget. Maradjanak velünk, további hírekkel is szolgálunk majd. Van valamiféle központ, ahová állandóan vissza kell térniük. Amolyan információs feltöltő állomás. Pontosan. Nézzük csak meg. Szakértőnk az infrasugárral készített képekből felrajzolta a kolónia terjedésének irányát. Ez Iowa azon az éjjelen, amikor az UFO leszállt. Itt látható az első nap. A narancsszínű folt jelzi a terjedésüket az utóbbi 5 napban. Ha feltételezzük, hogy a központi kaptár közelében kell maradniuk, akkor terjedésük csak körkörös lehet. Ezért 3 egymást átfedő kört rajzoltunk fel. Megmutatná, kérem? Ha kicsinyítjük őket, láthatóvá válnak a központok is. Mindig a folyó mentén vannak. Így tudnak vándorolni. Rendben. Innen indult az egész. Most pedig már itt van. De Moiné. Logikus. Magas a népsűrűség, így könnyebb megvédeni. A belvárosnak 10 utcányi sugarában helyezkedik el. Akkor ott van Méri is, biztosan tudom. Mekkorára nő a kolónia a következő 24 óra alatt? Ejtőernyővel szállunk le. Hat órátok van. 8 kellene.
8 órátok van. Nagyon szűk 8 óra áll rendelkezésünkre, aztán már egyedül lesznek, világos? Billy? Igen. Ernyőnyitás? Nézni, elérni, húzni. Ügyes. Hé! Hé! Várjatok, hé! Graves! Hello! Graves! Csak azért jöttem, mert barkácsoltunk nektek egy adóvevőt, amelyik a lény frekvenciáján üzemel. Tudjátok, így ismerik fel egymást. És ha nem mentek túl közel, azt hiszik, velük vagytok. Gyönyörű. Kösz, Graves. Én kösz. Hey, Graves. Igen? Szerintem zseni vagy. Kösz. Nézd, szeretnék bocsánatot kérni az előbbi megjegyzésemért a lény megdugásáról. Nem hagyhattam ki. Menjünk! Nagyon köszi! Égágyok. Ennél a pontnál használjuk a hadsereg autóit és lőszereit. Be kell fednünk ezt a részt is. Hé! Felejtsd el, övegen. Felejtsd el. Hajt. Atyám, nem szeretném így végezni. A saját testem rabjaként. Kapcsolatot akar. Hála a jó öreg Gravesnek. Az elnök megdöbbentő bejelentése országszerte félelmet keltett. Szinte minden államból érkeznek Már a belvárosban és kell erőszakról lenniük. szóló jelentések. Andrew? Válaszul az elnök elrendelte a szükségállapotot és a katonai bíróságok bevezetését a nagyvárosokba. Gazdasági hírek. A pénzvilág gyorsan reagál a jelentésre. Ez lesz az. Menjünk be hátulról. Álljon meg! Ott van lent. Ned! A fő és alegységek a P2-es szinten gyülekezenek. Az
Jobb lenne, ha veled mennék. Csak 20 percet adj. Sam! Honnan tudom majd, hogy te vagy? Tudni fogod, mit kell tenned. Információ átadás. Mindenkinek. Sam, miért vannak itt? Mit akarnak? A gondolataim, félelmeim, az emlékeim. Közöttünk nem vagy magányos. Itt senki sem lesz. Minden, amit megpróbálsz, elrejteni magad elől. Hát nem erre vágytál mindig. Már nem lesz szükséged arra, hogy fantáziálj. Miért? Te és én együtt. Nem tudnád bántani, ugye? Egyedül van! Ő magányos! De én igen. Egyedül van! Ő magányos! Tarts ki! Nem mozdulj, nem mozdulj! Jól vagy? Látnod kell valamit. Nagyon fontos.
Maradj mellettem. Ezért volt rám szükségük. Jézusom, Méri, mi ez itt? Még mi tanulmányoztuk őket, ők is minket. Csupa hulla, nagyszerű. Menjünk innen. Ő él még! Szabadíts ki, gyerünk gyorsan! Ez az, amit kerestünk. Valami megölte a lényt, de a fiút nem. Vajon mitől pusztult el? Valamivel megfertőzhette a parazitáját. Ide zárták be, hogy ne terjedjen tovább. Ez lesz az. Gyerünk! Ez Alex, vidd a kölyköt! Alex, megvan! Gyerünk! Segítség! Segíts! Ne hagyj itt! Sam, gyerünk! Itt már nincs segítség! Gyere! Gyerünk! Fel kell jutnunk a tetőre. Gyerünk! Nyomás! Gyorsan! Gyorsan! Figyelem, elterelés! Hol lehet a főkapcsoló? Fel tudsz állni? Igen. Tudnál gyalogolni is? A tetőn várnak ránk. Sam, jönnek! Fuss! Gyerünk! Sam! Tűnés innen! Vidd a kölyköt! Oké, viszem. Állj meg! Alex?
Ugye nem nélkülem akartál lelépni, haver? Ó, Alex! Menj, vidd a tetőre, gyorsan! Beszéljük meg, Alex! Bújj elő, cicuskám! Hozzád beszélek. Tudom, hogy itt vagy. Ha sokáig kell keresselek, állati dühös leszek. Alex, győzd le! Harcolj, fiú! Hogy győznélek? Te sem tudtad! Ne hagyj el! Kérlek, Sam! Vedd le! Alex! Vedd már le! Segíts! Alex! Alex! Nem vagy túl okos, Sammy! Vegye ölbe és hozza ide! Itt biztonságos, gyerünk! A többiek? A jobb egyenesen sosem volt jó. Mennünk kell! Hol van Oller? Meghalt! Jól vannak? Igen! Azonnal hívja Neville-t! Enkefalitisze van, más néven agyhártyagyulladás. Emberre nem halálos, ha kezelik, de a parazitának 60%-a agysejt. Tehát ő hal meg előbb, és a gazda gyógyítható. Mikor adták be neki? 33 perce. Hátra van még a fertőzés módja. Hogyan terjesszük el a kort? Szúnyogokkal. Tényleg? Szúnyogokkal? Elengednénk néhány fertőzött rajta a megszállt területeken. Nézze. Jézusom! Undorító. 33 perc, 18 másodperc, és kész. Megcsináltuk. Hogy fertőzzük meg mindet? Annyi felé vannak. Nem, csak egy lényt kell megfertőzni.
Mi soknak látjuk, pedig ez ugyanannak a lénynek sok kis része. Ahogy az információt átadják egymásnak, úgy fogják a kort is. Láncreakció lesz. Az egész kolóniát fertőzzük meg, mint egyetlen testet. Remek. Már megkaptuk a jelentést. Mit írnak? Ők is velük. Morgan tábornok jelentkezik Fort Ryle-ből. Ide hozza a kamerát. Mind tiszták vagyunk. Működik a dolog. Az egészségügyiek már kezelik az embereket. A legtöbben nagyon gyengék, de a paraziták pusztulnak. Köszönöm, uraim! Sikerül! Megmenekültük! Ez nagyszerű volt. Egy infúziót Már kérek! jobban van. Őt vigyék Vigyázat, kórházba. hordágy! Minden tiszta. P3. Hadnagy úr? Mit lát? Igen? Aha, lejönnek ide? Jó, itt tiszta a terem. Mire készülhettek? Új otthont akartak. Óvatosan, uram. Úristen! Mi történt odalent? Katona hozzám! Jól van? Jó, semmi baj. Bocsánat, óvatlan voltam. Nem figyeltem oda. Ellenőrizze le. Tiszta. Elnézést csak Ne mentegetődzön. Mintákat kellett volna vetetni az anyagból, nagy kár, hogy elpusztult. Tanulságos lett volna. Nos, eleget láttam. Köszönöm. Rendben. Még egy oltást adjuk. Kijöttek. Jó, hogy láttam. Így már elhiszem, hogy vége. Hogy érzed magad? El se hiszem, hogy 2 napot átaludtam. Elnézést, uram. Dr. Nevis bent hagyta a botját. Elsegítene?
Parancsolj! Kösz szépen! Ez az. Ide hozzám! Túlépés! Hívja a kommandósokat és a légelhárítást! Hello, Sam. Tudok helikoptert vezetni. Tökéletesen. Nem is mondtad, milyen nagyszerű érzés ez. Még sosem éreztem ilyen szabadnak magam. Ó, Istenem. Mikor ragadtál rá? A kaptárban. Ellenőriztük. Szóltam, hogy csökkentsük a testhőmérsékletet, és lőn. Tanulunk a hibáinkból. Azonnal tedd le a helikoptert. Különben... Ó, egy pisztoly. Robotpilóta? Mire készülsz, Sam? Gondolod, hogy képes lennél megölni apádat? Elvárná tőlem. Lehet. De a kérdés az, képes vagy-e? Sam! Segíts! A francba! Nem győzhetsz le! Tűnés! Sam, add már fel! Sam. doktornak légysebe van! Állítsa le a motort! Igen, életem. Apa! Apa! Nem teheted ezt velem! Apa, ugye nem halsz meg, apa! Az Isten itt szemnek kiabálj már, tudod, hogy gyűlöl.
sem hiszem. El sem hiszem, hogy rám lőttél. Te mit tettél volna? Hát lelőttelek volna, de azt hittem, te más ember vagy. Ó, Istenem. Menj innen, szem, jól leszek. Jól van, veled megyek. Menjetek, hívd meg egy kávéra. Használd a fantáziát. Aki apa. Ez volt az utolsó, Mary. Nem tudhatod. De tudom. Elnézést. Jó szórakozást! Végre bizonyított az exobiológia is, mi? Úgy tűnik. Amikor ott bent voltam, mintha ezernyi hang beszélt volna a fejemben. Igen, tudom. Te is köztük voltál. Minden emléked, gondolatod, érzésed. Minden, amit el akarnék titkolni. Igen. Akkor tudod, mit érzek irántad. A legapróbb részletekig. Igazságtalan előnyben vagy, nem? Miért lennék? Soha nem fogok annyit megtudni rólad, mint te tudsz rólam. Szerintem ideális a helyzet. Tudod, a szociológusok szerint a férfiak sokkal lassabban nyílnak meg egy kapcsolatban, mint a nők. Na. Így viszont egálba kerülünk, úgy 40-50 év alatt.